2024 tanulságai nekem egy disznóvágáson kezdődtek. Sokan úgy érzem hungarikumnak tekintik ezt az egészet, nekem az első volt, azt tetszett benne, hogy a kemény munka egy élménynek tűnt a jó társaságban. Szóval 8/10, sokkal jobban ajánlom, mint a költözködést. Januárban kellett elhagyjuk az első irodánkat. Nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki egyébként részese volt ennek az egész sztorinak. Respekt, óriási a csapat. Mentünk tovább egy új, nagyobb irodába. Zseni érzés egyébként ennyi kreatív ember között létezni, de menjünk is tovább. Kipróbáltam egy új hobbit, mondjuk úgy, ez a Tough Thing. Készítettem magamnak egy laptop alátételt Kanye West egyik album borítójáról, a Graduation Bear. Aztán pár barátom elvitt engem horgászni, zseniális volt egyébként, chilles volt, de fogtunk vagy 10 halat, nagyon szépeket, visszadobtuk őket, stb. Szóval 10/7, és ha már pontozunk dolgokat, idén rászoktam arra, hogy Excel-t vezetek bizonyos dolgokról, az egyik az a bor. Úgyhogy tartottunk egy borkóstoló esemény, zseniális volt, de nyilván nem annyira, mint a Deep eddigi legnagyobb projektje. Dubajba forgattunk egy óriásit, bár nekem a város maga nem tetszett, ez a forgatás egy életre szóló élmény lesz, zseniális volt az egész csapat, egy álom projektet hoztunk össze szerintem. 9/10, tanulság, hogy fontos a kemény munka, de még fontosabb, hogy a csapat összetartó legyen. És rászoktam a piacozásra. Annyi kedves ember van itt a Cakó piacon, és olyan sok finom dolog, hogy mindenkinek ajánlom minden szombaton ittali. Hogy még valami alkotói formát kipróbáljak, elmentem egy ötvös mókára, és csináltam magamnak egy csodálatos gyűrűt, amit az Arcane sorozat inspirált, úgyhogy ilyen lyukacsos. 9/10, ajánlom mindenkinek az Oh My Dear-t. Aztán meg kellett tanulja kikapcsolódni, mert rengeteg stresszel jár egyébként a vállalkozói élet. És én a kortárs művészetben rengeteg inspirációt találok a mindennapokban, és mindig van mit tanulni. Nyáron lettünk 3 évesek a Deep Creative Collective-ben. Zseniális emberek vannak itt, úgyhogy mindig van mit ünnepelni. Augusztus 20-a is zseni volt egyébként, de nem annyira, mint a legnagyobb core memorim Overmono szigeten. Bárcsak visszamehetnék. Miután végig dolgoztunk egy egész hetet ezen a fesztiválon, talán tényleg nagyon jó volt egy kicsit kikapcsolódni, mert bár tényleg minden egyes nap felejthetetlen élményeket él meg az ember, ezért van egy olyan pont, ahol már ez válik komfortzónává, és utána kell egy kis detox, hogy az ember visszaszokjon ahhoz, hogy nem minden egyes másodperc egy konstans dopamin hit. Ami engem például a leginkább feltölt az ilyen projektek után, az a barátaimmal töltött idő. És nem csak azért, mert itt mindenki egy óriási main karakter, hanem mert segítenek kiszakadni abból a buborékból, amit a mindennapokban megélek. A vállalkozás egy harc, főleg a marketingben. Idén nagyon megtanultam, hogy heti 60 óra munka mellett nagyon nem mindegy, hogy milyen minőségűek a kapcsolataid. Szóval mindenkinek azt kívánom 2025-re, hogy találjon vagy építsen olyan minőségi emberekkel kapcsolatokat, akikkel tud együtt sírni, tanulni, hibázni, nevetni, szeretni, létezni. Hogyha még van egy perced, akkor nagyon ajánlom, hogy most írj azokra az emberekre, akik eszedbe jutottak erről a videóról, ezekről az élményekről, ezekről a jelenetekről. Akár hív fel őket, mondd el neki, hogy szereted, mondd el neki, hogy hálás vagy érte, mondj el neki valami pozitívat, valami jót, vagy akár azt, ami fáj éppen. A lényeg, hogy építs minőségi, mély kapcsolatokat azokkal, akik őszintén megmondják, ha rossz útra tértél, de megadják mindig a következő esélyt. Cheesy lesz, de cheesy vagyok, a mantrám meg így szól, csukott szemmel szeres Andy Warhol, a jövőd a komfortzónán kívül parkol, légy az, aki az álmába minden erejével markol. Hölgyeim és uraim, 2025 varázslatos lesz, aki tud jó gyertyákat, piacot, csajokat vagy éttermeket, az nyugodtan írja meg kommentben. Addig is mindenkinek a legszebb, csodálatos, boldog új évet kívánok. Családi jelenetekkel zárjuk ezt a videót, kövess be, hogyha érdekelnek a folytatások. Szia! Ja, és írjál rám, ha tartalomgyártó vagy, lehet tudok munkát adni.